1859. Corey Y-nal. Miért nem indul már el? A premier hamarosan elkezdődik. Egész van! YouTube késés! Wingardium le Alohomora! Sziasztok! Geri vagyok. Ez a videó megint egy kicsit így beszélgetősebb lesz, de próbálom nagyon rövidre fogni. Tudom, hogy manapság már egyáltalán nem divat, hogy végignézzünk ilyen beszélgetős vlog videót, és nagyon hamar ráun mindenki. Szóval a lényegre törően az új projektemről lenne szó, a Száműzött Mártírról. Nagyon lelkesen és büszkén kezdtem neki. Nagyon jól indult az egész, és sajnos nagyon sok minden meg is bántotta ezt a projektet. Ezt csak egyszerűen úgy értsétek, hogy nyilván nagyon sok minden megváltozott az életemben, amíg ezt a projektet ugye csináltam. Tehát amikor én még ezt a scriptet írtam, még egyáltalán nem gondoltam volna, hogy a készítése közben nekem lehetőségem lesz ugye egy másik országba költözni. De nyilván az ilyen dolgoknál nem feltétlenül gondol bele az ember abba, hogy milyen ilyen hatalmas változások jöhetnek, mert nyilván próbálunk azzal számolni, amire épp a legnagyobb az esély. Úgyhogy igen, mivel eszméletlenül lelkesen kezdtük el, az első néhány forgatást azt eszméletlenül élveztem. Fú, azon nagyon is látszik is egyébként a minőség. Ezek azok a forgatások, amit például az irodaházakban csináltunk, és hatalmas ilyen Yu-Gi-Oh-s díszletet alkottunk. Abban az irodaházban csak néhány irodába kaptunk engedélyt a belépésre, de azt úgy kipingáltuk, ahogy csak tudtuk. Ilyen kis Yu-Gi-Oh-s kiegészítőket láthatatok a háttérben. Akkor az utcai jelenetnél ugye ott volt a Yu-Gi-Oh! Statisztalány, és még volt jó pár ilyen háttérben lévő dolog, aminek nagyon örültem, hogyha valaki észrevette és értékelte. Szóval tényleg higgyétek el, hogy abszolút ugye ezt terveztem az utolsó projektemnek, és úgy voltam vele, hogy úristen, most ebbe szívem, lelkem beleadom, meg minden, ez tényleg ez egy mozifilm, ennek nagyon tökéletesnek kell lennie, főleg így az eddigi alkotásaimhoz képest. Bizony egyébként ezt a filmet mozira terveztem, az eleje azért ilyen moziszerű, meg az egész azért van így húzva, mert tényleg egyszerűen ez egy mozifilmnek készült. És már meg is terveztem, hogy bizony ez le lesz vetítve, meg minden. Most ezzel az is a probléma, hogy mivel itt vagyok egy másik országban, ez a mozivetítés ez nagyon nehezen megoldható. Mert alapvetően ez a procedúra úgy működik, hogy te odamész ugye kibérelni egy mozitermet, és fizikailag kell ott megjelenned, hogy válaszd ki a termet ugye, és elviszed a pendrive-ot, és megnézed, hogy a film hogy néz ki a vásznon. És aztán, hogyha valami még nem stimmel, javíthatsz rajta, és visszamehetsz másodszor, megint csak ellenőrizni, hogy minden rendben van-e, és addig kell újra és újra menned, amíg azt nem látod, hogy jó, oké, minden király, a hangok, a kép nagyon jó, és utána a harmadik, vagy negyedik, vagy ötödik alkalom lesz az, amikor a vetítés miatt ugye oda mentek. Azzal van a baj, hogy többször oda kell menni, rövid időintervallumon belül. Ez most sajnos nekem egyáltalán nem megoldható, így is Magyarországra 2 havonta egyszer, ha eljutok, és lehet, hogy most az új munkahelyem miatt, mert már új munkahelyem van itt Ausztriában, ez a sáv még jobban kitágult, tehát hogy 2 havonta se fogok hazajutni, de ezt majd még meglátjuk. De nem csak ez miatt nem lett egyben feltöltve a YouTube-ra is. Ez már egy kicsit ilyen érzelmesebb, és egyszerűen megmutatom nektek, hogy mire volt szükségem ahhoz, hogy egyáltalán ebből a projektből legyen valami. Erre. Ilyen egyszerű, nagyon régen volt real life projekt, és megmondom őszintén, nem voltam megelégedve a Heritage végének a fogadtatásával, meg úgy összességében a Heritage második évadának a fogadtatásával. Nem is a ti hibátokból, tehát én teljesen megértem a sok kritikát, tényleg jobb lett, jóval jobb lett az első évad, mint a második. A 15. résznek nagyon örültem, hogy az azért úgy nagyon ott van, de értitek a végén, tehát úgy most már lassan egy éve úgy nem nagyon volt olyan nagy nem tudom, olyan lelkesítő ilyen hullám, mint például a Heritage-nek az első évadában, szinte minden rész után. És megmondom őszintén, hogy eléggé elkezdtem elveszteni a motivációt. Illetve egy másik dolog, amire most nem fogok kitérni, annyit mondok róla, hogy
nagyon nehéz időket éltem meg december óta itt Ausztriában. Próbálom, tényleg nagyon igyekszem, hogy ez ne látszódjon meg a videókon. Hál' Istennek rengeteg videó volt már előre elkészítve, előre felvéve, és csak meg kell vágni, és így tényleg össze-vissza feltöltve a tartalmakat nem igazán látszott az, hogy gond van, valójában nagyon nagy gond, és ez is eléggé betett ennek a projektnek. Ugye költözés is volt, erről sem beszéltem nektek, mert nem akarlak titeket untatni, ezért azért látszik, hogy már más a háttér, mint az első ilyen osztrák bejelentkezéseinkor. Most ennyi szenvedés után már remélem, hogy az élet egy kicsit úgy kímél, és most így, ahogy jön a tavasz, ugye a kedvenc seasonom, meg a nyár, akkor így egy kicsit felélegezhetek. Másrészt van bennem még több indok. Ugye eszméletlenül nehéz most forgatásokat megoldani innen kintről, tehát ott bármikor, még Magyarországról is egyébként nagyon nehéz, mert nyilván nagyon sok helyről jöttek színészek ide, nagyon szétszórtan az országban voltak, mert most tényleg válogattam, most rendesen castingok is voltak egyébként ehhez a filmhez, főleg a Kis Romulushoz egyébként, akkor 3-4 kisrácot is meghallgattam, és úgy választottam ki a tökéleteset. Tehát tényleg abszolút nekem kellett igazodnom az emberekhez, hogy éppen ki hol lakik, és így alapvetően nagyon nehéz, és sajnos az egyik forgatást az teljesen kukába kellett dobnom úgy, ahogy van. Egy 2-3-4 órás forgatásról van szó. Egy teljes párbaj, nem rövid, nagyon hosszú dialógsorozatok, és bizony ezt az egészet ki kellett dobnom, nem lesz jó, újra kell majd vennem. Tényleg jóra akarom ezt a filmet, nem akarom összecsapni a végét, de így sem lesz sajnos olyan az egész film egyben, mint amilyenre szerettem volna. Már a part 1-ben is vannak olyan hibák, amik miatt nagyon dühös vagyok. A párbaj is azért nézett ki olyan furcsán egyébként, ez az első bajnokságos párbaj, mert kimaradtak jelenetek, kifelejtettük. Tehát előfordul az ilyen, ebben az esetben ugye megbeszélsz egy időpontot, hogy na jó, akkor gyere már, ezt vegyük már fel újra. Hát nem, egy másik országból ezt már nem tudod megoldani, főleg, hogy a zöld hátteremet én innen már nem fogom hazavinni szerintem csak úgy, tehát ezt azért nem olyan egyszerű cipelgetni. Úgyhogy ezért nézett ki úgy, ahogy én azért próbáltam a nyersanyagokból kihozni a lehető legjobbat, azt se tudtam, hogy hol kellene elvágnom, de végül úgy vágtam el az egész filmet, hogy kb. Ugyanannyi idő legyen a part 1 és a part 2, de lehet, hogy valahol felrakom majd egyben is, illetve lehet, hogy majd lesz valami Hungry 7 találkozó, ahol levetítjük valahogy egyben. De erre mondjuk csak Debrecenben lenne lehetőség. Tehát nagyon úgy állt egyébként a dolog, ez az egész projekt, így a december után a nagyon nehéz időkben, hogy ki fogom kukázni az egészet. Tehát, hogy nem lesz belőle semmi, és letörlöm a trailert. Tehát, hogy abszolút inkább hagyom a projektet, mert úgysem lesz olyan, amilyenre szeretném, és hiába voltak azok a nagyon jó forgatások az elején, és nagyon jó anyagok lettek belőle, úgy voltam vele, hogy mivel a film többi része egy rakás kaki, így inkább meg sem csinálom az egészet. De aztán így belegondoltam, hogy hát de bakker, ez azért nem csak az én károm lenne. Tehát utána nyilván azért úgy realizáltam a dolgokat, hogy mennyi ember utazott rohadt sokat azért, hogy ez az egész létrejöjjön. Mennyit szenvedtem én azért, hogy az irodaház összejöjjön, a helyszínek összejöjjenek, meg hogy tényleg, ebben most szerintem így literálisan, amúgy komolyan mondom, még lehet, hogy több erőfeszítés volt ennek a filmnek a megvalósításában, mint a Heritage. Tehát a Heritage-nél is voltak azért kemény megoldások már, de ez szerintem így a legjobb. Egyébként úgy script ügyileg is talán erre vagyok a legbüszkébb, mert talán ennek a sztoria a legösszetettebb és a legérthetőbb, illetve nagyon komoly témát dolgoz fel. Egyébként a fiatalabb nézőimtől így most elnézést kérek, mert gondolom, hogy nektek nem volt annyira izgalmas, nagyon sok olyan párbaj nélküli jelenet volt nyilván. Ez az miatt van, igen, ezt is el akartam mondani, hogy ugye én a Heritage után egy olyan filmbe szerettem volna belekezdeni, aminek semmi köze nincsen a Yu-Gi-Oh-hoz. Tehát nagyon megtetszett így ez az amatőr filmezés dolog, hogy milyen jó, hogy tényleg egyszerűen elkezdtem nagyon durván élvezni azt, hogy úgy minél professzionálisabban megcsinálni egy amatőr filmet.
És hiába, mert nagyon sok amatőr megoldásom van így is, de annyira jól esik, amikor egy ilyen tényleg olyan nagyszabású forgatást létrehozol, csak úgy önerőből, és utána tök jó látni a végeredményt. Úgyhogy igazság szerint nem Yu-Gi-Oh-s témában akartam egy nagyon komoly filmet létrehozni, aztán valahogy nem sikerült elengedni a Yu-Gi-Oh-t, és valahogy így megteremtődött ez. Tehát hogy fogalmazzam meg ezt, azért elég sokan akarták még látni ezt a Geri-Cory párost, meg hogy mi lesz később, meg hogy bajnokság. De természetesen ez a film a Heritage univerzumában játszódik, és teljesen összefonható a kettő, mert ez a Heritage végének a történései után játszódik jó pár évvel. Ugye még arra is figyelve van, hogy ott a 2021-es bajnokságon csap össze Cory és Geri, ugye, de az jó pár évvel azután van, ahogy ugye ott a Heritage végén beszélgetnek, tehát itt azért már idősebbek, meg úgy felnőttek a bajnokság döntőjéhez, és Geri is ott volt képes, ugye, vagyis hát én megnyerni azt az előző bajnokságot. Úgyhogy igen, én tényleg nagyon próbáltam minden dologra odafigyelni. Nyilván így is vannak dolgok, amikbe bele lehetett kötni. Volt is, aki belekötött így is, hogy ez miért halt meg, hogy pontosan ez miért volt így. Tényleg próbáljátok ne feltétlenül vesézgetni olyan dolgokat, amik nem feltétlenül fontosak a sztori előrehaladásához. A sztori fő vonalát nagyon tisztán igyekeztem megoldani, és szerintem egy nagyon szép történet lett belőle, de ezt a part 2-ből majd látni fogjátok. És akkor térjünk is rá a kicsit kellemesebb témára, hogy mi lesz ezután, hogy lesz a part 2 és mi lesz utána. A part 2-nek a végén ki fog derülni, hogy mi lesz ezek után. Tehát szerintem most a következő real life projektem az mindenképp a part 2 lesz, és én ezt a nyáron be szeretném fejezni, de soha többé nem fogok elkövetni egy olyan hibát, amit eddig akármennyire is nem akartam, de mindig elkövettem, és ez tényleg veszedelmes, ez miatt veszett oda főként majdnem ez az egész projekt. Soha többé nem szabom meg, hogy mikor fog kijönni egy projektem. Hónapra pontosan sem. Tényleg csak évet fog szerintem most már kiírni, mert az talán még okés, vagy esetleg évszak, de szerintem az sem. Tényleg csak évet. Nagyon nagy feszültség, nagyon nagy görcs, amikor tényleg alapból nem megy jó pályán az életed, és itt van egy ilyen plusz stressz, hogy bakker, márciusra ígértem, és még sehol nem tartok, és csinálnom kell, nem, ezzel már elrontottad az egészet. Tehát már mint alkotóként csinálod kell, annál kevésbé lesz hozzá kedved csinálni. Nagyon görcsösen csináltam már meg ezt a partot is, és a Heritage-nek a végén is már nagyon görcsösek voltak az epizódok, és ez érezhető is. Úgyhogy a projektjeimnek a minősége, illetve számotokra az élvezhetősége érdekében a jövőbeli projektjeimnek nem fogok időlimitet megszabni, maximum évet. De eddig vagyok képes elmenni, kérlek ezt nézzétek el nekem. Aki tudja, az tudja, hogy ez miért van, értsétek meg, hatalmas stressz, nagyon nagy feszültség. És egy ilyen projekt megvalósításában ezen kívül is van feszültség bőven. Remélem minden kételyre, kérdésre választ tudtam adni így, de hogyha valamit kifelejtettem, akkor nyugodtan ez alá a videó alá bombázatok kérdésekkel, még minden kérdést elolvasok és mindegyikre válaszolok. De tényleg nagyon szépen köszönöm nektek a pozitív fogadtatást, nagyon örülök, hogy úgy elégedettek voltatok, és hogy úgy megérte a belefektetett idő, munka és energia. Tényleg ez nagyon sokat jelent nekem, és most ez a motivációs löket, meg úgy tőletek ez a hatalmas nagy ilyen öröm és pozitivitás, komolyan mondom, hogy erőt adott, hogy úgy kicsit jobban kezeljem a mindennapi problémákat is, és hogy az életem egy kicsit jobb pályán fusson most innentől. Továbbra is lelkesen gyártom nektek a tartalmat. Nagyon szépen köszönöm, hogy még mindig itt vagytok velem és kitartóan néztek. Ti vagytok a legjobbak. További szép napot nektek. Sziasztok!